Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a Mi Kis Konyhák YouTube csatornáján. A mai videónkban nem egy leves vagy egy főételt fogunk bemutatni, mint ahogy azt már megszokhattátok, hanem egy nagyon finom édességet fogunk elkészíteni, vagyis édességet, tésztás édességet, egy finom kakaócsigát fogunk csinálni. De már ki is pakoltuk a hozzávalókat, és mindjárt mutatjuk is, hogy mit kellenek ez a remek kis kakaócsigához. 3 fő részt fogjuk osztani, ugye kell egy a tésztához, mert egy keltésztát fogunk csinálni, aztán kell alapanyag a töltelékhez, amivel betöltjük ugye a tésztát, és majd a végére az ízesítéshez kell még egy kis alapanyag. Én annó általános iskolában nagyon szerettem a kakaócsigát, nem volt olyan hét, hogy 2-3-szor nem mentem volna érte a büfébe, és olyan rendes volt a büfés nénink, hogy hitelbe is adott kakaócsigát, és ezúton is üzenem Katika néninek, hogyha ne talántán nem lett volna valamelyik visszafizetve, szíves elnézést kérjem, de szerintem erre nem volt példa. Na, akkor lássuk is a hozzávalókat, és akkor kezdjünk is neki a munkához. Miután megismertük a hozzávalókat, el lehet kezdeni készíteni a kakaócsigát. Ugye legelőször a keltésztát fogjuk megcsinálni, ami abból fog állni. Ugye az itt található élesztőt egy kis langyos cukros tejbe felfuttatjuk. Még felfut az élesztő, addig a 100 g vajat megolvasztjuk. Nem kell nagyon folyósra megolvasztani, de azért ne legyen kemény. És közben a lisztet meg átszitáljuk a ragasztógép tájába, mert ugye ragasztógéppel fogunk most dolgozni. A 2 tojásból viszont csak a sárgáit fogjuk felhasználni. Aztán ha minden megvan, akkor összeöntjük és akkor kitagasztjuk szépen a tésztát. Utána meghagyjuk pihenni. Kb. Egy olyan 30-40 percet. De elmutatjuk is, hogy állítjuk össze. Ha összeállt a tésztánk, akkor nincs más dolgunk, mint egy kilisztezett nyújtódeszkára, vagy akár felületre is kivesszük a tésztát, és egy 40 percet letakarva kelni hagyjuk. Utána kinyújtjuk szépen, és akkor betöltjük, méghozzá úgy, hogy megint olvasztunk egy kis vajat, azzal bekenjük a tésztát, és rászoljuk a kakaót, és utána óvatosan feltekerjük. De addig is kedves egészségetekre! Köszönjük, hogy ma is minket néztek, és akkor csináljuk tovább a kakaócsigát.
kinyújtottuk a tésztánkat, láthattátok, hogy milyen jó állaga lett, könnyen lehetett vele dolgozni. Most melegítjük a vajat, amivel majd ugye lekenjük a tésztát, és azt megszórjuk kakaóval. Utána feltekerjük jó szorosan, és 2-3 cm-es csíkokat vágunk belőle, amiket egy sütőpapírral kibélelt tepsibe fogunk helyezni, és mielőtt még beraknánk a sütőbe, előtte egy negyed órát állni hagyjuk. Addig előmelegítjük a tűzhelyet, vagyis a sütőt 180 fokra, és kb. Egy 25 percig sütjük majd benne, de azt úgy is látjuk, hogy milyen szépen barnul majd. És mikor letelt 25 perc, kivesszük, akkor a vaníliacukrot elkavarjuk a tejbe előtte, és azzal leöntjük az egész tepsi kakaócsigát, de azt is mutatjuk, hogy fogjuk csinálni, és attól lesz olyan nagyon finom, puha. Ha 2-3 nap múlva melegítitek meg, ha még marad addig, akkor is majdnem olyan, mintha friss lenne, tehát megőrzi a puhaságát. Elkészült a kakaócsiga, mindenkinek jó étvágyat kívánunk hozzá. Ugye láthattátok, hogy milyen egyszerű elkészíteni, itt a tésztánál azért érdemes betartani az arányokat, mert akkor kapunk egy jó állagú tésztát. Ha tetszett a videó, akkor kérlek iratkozzatok fel a csatornánkra, és egy megosztás, egy lájkot megköszönünk, és kövessetek be Facebookon és Instagramon is. Mivel videóink feliratozva is vannak, ezért külföldről és külföldiek is tudják nézni. Ezért ha gondoljátok, akkor kérlek írjátok meg ide kommentbe, hogy honnan követtek minket, hogy honnan néztek minket. Találkozunk legközelebb, akkor is hozunk majd valami finomságot nektek, addig is vigyázzatok magatokra, minden jó. Sziasztok!